1960-ban Múcsonyban születtem. Nagy Múcsony bányatelkén alakult meg Alberttelep. Mi pont a határon lakunk. Nagy Múcsony, az ősi falu, Alberttelep, bányatelep, ők voltak a jövevények. Jó népek voltak azok is. Erdélyből menekült, Alföld pereméről oda sereg lett, illetve a mai Szabolcs-Szatmár-Bereg megye területéről oda vándorolt fiatalok, telepedtek oda le. Én a Bányatelep iskolájába jártam, a jeles napokon, az ünnepnapokon, a templomi ünnepeken, pedig oda lentre jártam. Tehát minden esélyem meg volt arra, hogy kétnyelvű kisgyerekként nőjek fel a 60-as években, hogy más közösséghez igazodom a faluban, és más közösséghez igazodom intenzíven az iskolában, a Bányatelepen, a magyar gyerekek közt. Érdekes volt ez. Odalenn érték volt persze a egyházam ünnepe, érték volt persze az, hogy most húsvét van, majd pedig Ruszalia van, pünkösd, majd pedig Zselje Zberemena Jana, Szent Iván napja van, és elkezdhetném az egyházi évet sorba venni. Ott puszt, így mondtuk, búcsú van. Ez volt a június 30-a. Először a karácsony jut eszünkbe, vagy eszembe, amikor a kántálás szokása közben, főleg a kisgyerekek mentek kántálni. Magyarul kezdtük a kántálást, de utána következett a Kediasznach Vizda, Znyeba, Bihodzila, Tedi, Panyinka Mária, Szina, Porodzila, Ho, Porodzila, Krasnyemu Spivala, Csucsai Mili, Samszin, Bozsi, Bojabi, Barz, Spala. De két laki voltam. Anyám mindig levitt nagyszüleimhez, mert a TS dolgozóknál kellett a munkáskéz. Azt gondolta, hogy magyarul tanít, hogy jobban beilleszkedjek, hogy majd úgy az előrejutásom magyarul könnyebb lesz, egyenesebb út lesz. Így lesz a gyerekből valami, ha magyarul tanul. Igaza lett egyébként, meg be kell, hogy valljam. De az a gazdasági kívánalom, hogy a felnőttek menjenek a Prevejki Burján, emlékszem, óriási gyom van a földeken, azt kapálni kellett. Ekkor a gyerek hol volt? A legöregebbekkel otthon, akik ruszinul beszéltek, és a munkaképesek meg mentek kapálni. Rengeteg munka volt a Sajó völgyében, a TSZ-es időkben. Ezeknek a bérmunkásoknak volt munkájuk. Pénzük már kevésbé, ahogy ezt elmondtam, de munkájuk rendesen volt. Emlékszem, egyszer azt mondták, hogy tuse do čista oko žíme. Hát itt elbetélünk a sok munkától. Kilátástalan, hogy mi ezt végigkapáljuk. Mondjuk egy kukoricaföldön, olyan sűrűn ott volt a gyom. Szép lassan iskolába mentem, magyarul nyílt ki nekem a világ, és természetes volt ugyanakkor, hogy értem a helyi ősi nyelvet, amit mi akkoriban úgy hívtunk, hogy tót. Jó volt érteni a nagyszülőknek a párbeszédét, a beszélgetését. Jól tudtam, hogy az is az enyém. Épp úgy, mint a magyar nyelv máshol. Más alkalommal. Persze a munkadalok tótul hangzottak,
bőven voltak jó kis régi énekek, és emlékszem a szép kis dalokra. Egyik nagyon szép dalocska volt a Zashvizmi Mesacsku. Na to tu uličku, kazi moja mila idze na vodičku. Jak by som zašvicil, Mari mi nedajú. Žáliabice, dzívcse, Judze mi nedajú. A bányatelepi óvodában magyarul tanultam. De már öregapáméknál, a családban is a gyerekhez igyekeztek magyarul szólni. Úgy hívják ezt a fordulatot, hogy nyelvváltás. Iparvidéken laktunk, homogén ruszin faluban laktunk, de a felnőttek a társadalom kívánalmainak megfelelően már magyarosodtak. Éppen ekkor, a 60-as években, mikor kisgyerek voltam, már erősen magyarosodott Múcsony. Pár olyan múcsonyit ismertem, akiről úgy hír lett, hogy nem nagyon tud magyarul. Meg még iskolába is baja volt. Még a 30-as években is születtek olyan fiúk, akik nem haladtak jól a múcsonyi iskolában, mert meg is buktak osztályismétlésre, mert nem tanultak, nem sajátították el a magyart. De az én nagyszüleim azok kétnyelvűek voltak, és hát szűkösebb szókincs, mint a szomszéd magyar falvakban, de egészen jól beszéltek magyarul. Hagyományos gazdálkodás szintere volt a nagyszülői ház. A kender feldolgozás. Fonalból készült anyagoknak a szövése. A kroszna, a szövőszék összeállítása. Annak működtetése. Ez nagyon érdekes akció volt egy kisgyereknek, és az ehhez kapcsolódó szavakat spontán módon átvettem, magamba szívtam. Visívki, vartak ők, hímeztek ők, hát meg ugye törölközőket, tkali, mi az? Törölközőket szőttek a krosznán, a szövőszéken. És akkor volt mit kivarni utána, visívkákat csinálni ezekből. Tehát háziipar, tehát helyben készült termékek voltak ezek. 12 törölköző kellett a stafírumba. Kistafírozni egy lányt, egy eladó lányt. Ezeket rendszerint kihímezték. Kihímezték őket. A nagy család. 7-en voltak testvérek, és akkor voltak ángyok, voltak nagynénikék, így aztán az asszonyok ott formáztak egy nagy családot. Kuzelna Hizsa, fonóház, hogyne. Még a szövés előtt meg kellett fonni kenderterméket, és ezek a fonóházak összeálltak, ilyenkor télen. Ezekre nem emlékszem, elmondásból tudom. És ott viszont nem csak a nagy család, a rod, hanem a barátnők is jelen voltak. Sokan voltak. Fiúk a lányok után bekérezkedtek oda. Az egy színtere volt, egy szórakoztató, ugyanakkor pedig termelő hely volt. Termelés, szórakozás egy helyen. Kuzelna Hizsa, így mondta anyám. Fonó. Múcsonyi fonó. A lakodalom 9-10-11 éves forma kisgyerekként én már a szaxofon hangjára emlékszem, és nagy falusi lagzikra emlékszem. A templomba elkísért násznép, vagy elvonult násznép útközben énekelt tótul. És igen, az asztavka, az asztavka. Tehát volt, hát meg ezek a maskarák. A zászlós ember, valaki mondta, egy ruszin újságíró mondta, hogy ez volt a mi zászlónk. Hogy az esküvőben a násznagy, az tartotta, megszárított tök volt a tetején, a boton,
és róla szalagok lógtak. Ezt az asztalát, ezt tartotta, és rigmusokat hallva ő azt táncoltatta. Vagy zenére, vagy az énekszóra. Volt egy posztó zöld színű mellényem, amit délborsodi motívumokkal vartak ki. Tehát ez magyar. Magyar volt ez. Az idősebbeknél is, például posztókendő, ha már itt tartunk. Egy szürke vásáron vett posztókendő, amit, mintha csak írókázott lett volna, van róla fényképem, ez volt öreganyám kendője. Hullámzó vonal volt a szegélye, és tölgyfa benne, tölgyfa levél benne. Úgy emlékszem, szinte biztos vagyok benne, hogy ez nem egy sorozatban készült termék volt, hanem kézműves termék volt. De különben volt még valami, amire emlékeznem kéne, anyám felemlegette, a kozsuscsok. A kozsuscsok báránybőr volt, fehér, amire hát szerintem ugyancsak magyaros motívumot hímeztek. De azért ez a kozsuscsok, egy bunda, egy hagyományos múcsonyi téli viselet volt. Szerintem a délalföldi hatásból eredendő motívumokkal díszítették, nincs már ilyen. Összehasonlítottam egy Sáros megyei kozsuscsokkal, az autentikus volt, azt ruszinok varták, az a Néprajzi Múzeum etnikai osztályán ott van, fényképen van róla, de Múcsonyban nem volt ilyen különlegesség. Illetve ami volt, 1946-ban valahogy a háború után fellendült ez a kozsuscsok viselet, ez eltűnt. Ez akkoriban eltűnt, hiszen 1946, 47, 48-ban a szükség szülte, hogy újra gyártottak ilyet, kézműves módon gyártották ilyet, értékes volt, érdekes volt, de utána már jött a konfekcióipar. Ezt láttam a 60-as, 70-es években. Ezek mind-mind ruszinul beszéltek, ezek mind-mind nagyon jó beszédű, jó szívű emberek voltak, némi összezavarodottság látszott rajtuk, ragaszkodtak még a régi pozíciójukhoz, a magasabb társadalmi helyzetükhöz. Mindenki tudta a faluba, hogy kik voltak a birtokos gazdák, a telkes gazdák, és mindenki tudta ugyanakkor azt is, hogy üldözik őket. Annyiban üldözték őket, hogy elküldték Recskre a hudákék, a Hudák bácsit. Elküldték internálótáborba Matyisin nénit. Aztán ők visszajöttek, de a fenyegetőzés nem maradt abba, és Matyisin néninek a fia a katonasságnál valamilyen üldözés következtében hősi halált halt. Úgyhogy voltak azért ott problémák, a megszokott életből kizökkentek a ruszinok, eközben lassan, hát pontosan a gazdasági alapok megrendülése, alapjaik megrendülése miatt elkezdtek az iparba átszivárogni. Nem mindenki, hanem a gazdacsaládok egy része, a fiaik. Mentek a vegyiparba és a bányaiparba. Ott már jobb volt a jövedelem, mint amilyen volt bérmunkásként a TS-ben. Munkaegységek voltak, nem sikerült a munkaegység rendszer, nem volt jövedelmező a TS állás, ez tartott 65-ig, 66-ig, utána már garantált jövedelmük volt, az se volt magas jövedelem. Úgyhogy ezek a gazdák régi dicsősége már soha nem jött vissza. Valamiféle számításukat úgy tudták megvalósítani, hogy elmentek az iparba. Elmentek a borsodi vegyi kombinátba, vagy elmentek a borsodi szénbányákhoz. Ez már ipari munka volt, itt a brigádokban már magyarul beszéltek, de
az se volt kizárt, hogy múcsonyi ruszinok alakítottak brigádot, vagy javarészt a brigádtagok múcsonyiak voltak, akkor viszont az ősi nyelven beszélgettek tovább a munkaidőben. A ROD, amivel befejeztem az előbbi gondolatot, a krehlik, ők visszatekintve mindig is, sok-sok generációval korábban is keleti szertartású katolikusok voltak, vagyis görög katolikusok voltak. Számomra azt jelenti, hogy megtanított a nagy családtól kapott hit engem a türelemre és a kevésbé követelőző életmódra. Hogy olyan közegben nevelkedtem, hogy dolgokat el kell tűrni. Tűréké és szenvedőké a mennyek országa. Igen, tapasztaltam. Minta volt ez, hogy nem a lázadó nép között élek, hanem a dolgokat elfogadó, a helyzettel megbékélő emberek között élek. És ez jó volt, hogy így volt. Nem kellett különösebben elégedetlenkedni. Ezáltal a nehézséget, rátértem éppen arra, hogy volt ott nehézség bőven, ezt egy szerintem bölcs türelemmel sikerült elviselni. Felnőttek ilyen mintát adtak, én is gyerekként így indultam. A békesség, a hozott belenyugvás, az úgy talán megvolt mindvégig bennem, és meg lesz mind halálig, remélem. Mert ez jellemző ránk. És még szabad egy kis történelmet behozni ebbe a narratívába, még egy 1571. évi kamarai levél is arról tudósítja a bécsi kamarát, Kassán íródott, hogy a szepesi kamara területén dolgozó ruszinok morálja, a mores, az nagyon megfelel annak a kívánalomnak, hogy mindig befizetik az adót és a természetbeni járulékot apjaiknak, földesuroknak. Nem volt panasz, nem volt bírálat. Akik ott dolgoztak 16. században, azok garantáltan befizették a közterheiket. A ruszinság és a görög katolikusság. Gyerekként azonban biztos voltam benne, hogy azonos. Most nem voltam teljesen őszinte, mert gyerekkoromban nem tudtam, hogy ruszin vagyok. Öregapám mondott ilyet, hogy Nasza tvarda ruszka vír. Ez volt az egyedüli, ami úgy kezdődik, hogy rusz. Ruszka vír. De hát fura módon nem volt kultusza annak, hogy beszélek a 60-as, 70-es évekről, hogy múcsony ruszin. Hogy múcsony ruszin, rusznyák. Először a 80-as években hallottam erről. Dr. Udvari Istvántól. Módosítok a 90-es évek elején. Voltam Dr. Udvari Istvánnal, és úgy látszik, hogy ez a 90-es évek elején volt, mikor hallottam, hogy ruszin vagyok. Ő mondta ezt. Valahogy már volt olyan szellemi pezsgés, valahogy már Múcsonyba is megérkezett az első szele a ruszinszka obrodának, a ruszin újjászületésnek, és akkor Udvari Pista is volt Múcsonyban. Elég hamar megkörnyékeztem Udvari Istvánt, és hogy ruszinok vagyunk. Tetszett ez az azonosságtudat, tetszett az etnonim, még jobban tetszett, amikor megtudtam, hogy ez a magyarsággal kiváló interakcióban alakult ki. Tehát uhra-ruszki národ. Tehát magyar-orosz nyelv. Ez a ruszin. Amikor kutattam a kultúránkat, akkor rájöttem, hogy csorbák, kurucék, csóréjék, ezek magyar vezetéknevűek, ezek ruszinná váltak. Ott a múcsonyi olvasztó
Tégelyben, ha ez nem képzavar. Múcsony egynemű lett. A török korszakot túlélő magyarok, akik oda mentek, és összeházasodtak a ruszinokkal, ezek tótul beszéltek el attól kezdve.